Ez itt a Durchmars, Vagy Betli. ahol a lényeg a győzelem. Minden áron. Én Károgi Károly vagyok, és beszélgetőtársam Béla. Sziasztok! Ma május 8-a van, amikor felvesszük ezt az adást. Holnap. Most majd összevágjuk. Igen. Holnap május 9-e lesz, Ami- amikor nem vesszük fel az adást. Igen, de akkor lesz a nagy változás, akkor lesz vége. a Milyen NER. változás Hát lesz? vége a NER-nek hivatalosan is. Miért? Megalakul az új kormány. Van papírszerződés bontás. Megalakul az új kormány, ennyi. Ó, értem. De hivatalosan nem a NER uralkodott. Hát még ők ügyvédő, vagy milyen, hogy hívják, ügyvédő kormányként még ők voltak utóbbi hetekben. Az, amit a Tisza most csinál, hogy De már várjál, létezik ilyen fogalom, hogy ügyvívő kormány? Ezt szerintem hogy ezt csak ne kitalálták. létezne. Nem, ez választásoktól a új kormány tehát megalakulásáig az előző csapat ügyvívő kormányként korlátozott képességekkel vagy lehetőségekkel viszi az országot. Ezzel szemben az most volt a Tiszának az újítása, mert eddig minden kormány korábban azt csinálta, hogy eddig ölbetett kézzel kb. Várták, hogy megkapják ők a stafétát, és akkor onnantól vitték ők tovább a dolgokat. Ezzel szemben a Tisza annyira be van zsongva, hogy itt most mennyi dolguk van, hogy ők már elkezdtek szervezkedni, már a Magyar Péter bejárta fél Európát, már úgy a választások másnapjától úgy volt ez a nemzetközi interjú, meg minden, tehát úgy lépnek fel, mint egy regnáló kormány. Hát végül is lényegében valamennyire szíve joga, szabad utazás van, meg nem tudom, Hogyne. tehát kimegy, beszélget emberekkel, azt talán nem tilos. De hát ugye a beszélgetésnek nyilván akkor lesz súlya, hogyha ő hivatalosan is miniszterelnökké válik, tehát hogy... Hát úgy vannak vele, hogy ez csak formalitás. Tehát lényegében az, hogy magyarok... Mi az, hogy csak formalitás? Ez csak az, hogy most pont holnap, május 9-én fog megtörténni ez a hivatalos dolog, ez csak egy formalitás. Azzal, hogy ők megválasztották a magyar emberek vezetőnek, az ő pártját kormánypártnak, ez vette őt alapvetően felhatalmazásnak, és ennyi. Tehát ez tényleg csak formalitás részéből, ezért is álltak neki már dolgozni az első naptól kezdve. Na jó, hát oké. Legyen Jó, úgy. csak ez egy új dolog, tehát ilyen korábban nem volt. Csak ez Hát jó, most a Fidesznél nyilvánvalóan volt egy kontinuitás, tehát ott nem ott kellett igen, önmaguknak átadni. Előtte lévő kormányváltásoknál nem emlékszem, hogy valaha is bármelyik kormány így cselekedett volna. Hogy ennyire aktívan. Biztos, hogy Hát készültek nem volt ők is ilyen a visszhangja, az kormányzásra. biztos, tehát nem volt ekkora visszhang. Most Másrészt a az- Gyurcsányék leváltása után, aki már nem Gyurcsány volt ugye nyilván, vagy Gyurcsány volt? Nem. Az már a Bajnai volt. Igen, na a Bajnai Gordon után igen, nem tudom, hogy a Fidesz mennyire vette magát komolyan ebből a szempontból. Ők nagyon nyugodtan készültek a maguk dolgára. Orbán Viktor első komoly bármit állt a parlamenti, mi ez? Felszólalás. A felosztás. Tehát amikor őt úgymond a parlament megválasztotta miniszterelnöknek, akkor tett komoly nyilatkozatot, akkor mondott egy hosszabb beszédet. Előtte ő nem foglalkozott annyira közvéleménnyel. És azt is tudom, hogy ez az első kormányülés ugye nem is feltétlenül kellett volna májusban legyen, lehetett volna később is. Igen, de ők a lehetőleg korábbi pontra Igen. tették. Igen, ez volt mert nagyon sokat tennivalójuk. Rengeteg. Hát azért lefejezésekből így is most már volt, meg ugye ilyen... Ezek még csak önlefejezések voltak lényegében. Olyan is, igen. Hát De- azért nem, van, ami szerintem ez egy jó kérdés, mert Hát eddig nem volt tényleges hatalom a kezükben. igen, de néhány esetben én úgy látom, hogy már maga a kormány lökött be busz alá embereket, Hogyne? vagy esetleg elkezdtek az addig dolgozni nem engedett ügyészek, Így bírók, van, ez is nyomozók történik. nyomozni, vagy folytatták az ügyeket. Ez igazából ugye elég homályos, de hát biztos, hogy megéri egy pár embert a busz alá lökni, mert addig is ugye elfoglalják a népet azzal, hogy na hát akkor itt van Balási Gyula, meg ilyen jelentéktelen figurák, akik bár rengeteget loptak, de nyilván nem ők voltak most a főispán ellen főbűnösök. is tett feljelentést az ügyészség, szóval most vele szemben is eljárás folyik Sára Botondán. Ispán! Igen. Ispán! Ez teljesen nagy Hihetetlen. alágyult. Ezt nem Annyira igazán. hihetetlen, hogy ezt a szót képesek voltak visszahozni. De úgy, aki ezzel egyetértett, hogy ez milyen jó lesz, hogy innentől főispán lehetek. Még milyen jó lett űrispánunk is, ez a Csajci. Mi? Űrispán? Űrispán.
Hát nem így hívták. De ez volt a beceneve mindenhol. Jó a beceneve, de... A mi körzetünkben volt jelölt, aztán persze elbukott. Nem teszem be a nő neve. Na, valamilyen Orsoly, azt hiszem. Nem baj, én addig se ismertem. Szegény arra hivatkozott, hogy hát ha valakit nem ismernek a politikában, pedig milyen régóta politizál, akkor az hogy lehet így, akkor annak nincs elismertsége, hogy bíznak meg majd benne az emberek. Hát és akkor elmondta, hogy nem tudom hány éve ül a parlamentben, hát én még a nevét nem hallottam eddig, szóval hát igazából önmaga ellen beszélt ebben az interjúban azért rendesen. 135 bátor ember, vagy hogy hívatta őket Viktor. Tehát ez a szavazógépei, akik ott ültek a parlamentben. Ezek a bátor emberek, akik egy fűszálat nem mertek keresztbe tenni Viktor előtt. Tehát róluk van szó. Tehát hogy lennék már karakterük, amikor konkrétan nem csináltak semmit? Tehát egy párjukra rá lett bízva egy-két ilyen felszólalás, néha így elmondták a kamu szövegeiket, meg alákérdeztek a saját... De hát komoly rendeleteket, meg törvényeket nyújtottak be, most miért mondod? Igen, de azokat se ők vitték végig, nem az ő szándékukból ered, nem nézett ki belőlük, hát azért milyen egyértelmű volt, hogy itt nekik semmi lapot nem osztottak. Ők csak bementek, nyomták a gombokat, aztán hazamentek. Gombot osztottak nekik, hát az épp elég. Hát remélhetőleg ez a felelősség, amit a gombnyomkodással megtettek, az most rájuk fog égni. Mert az egy felelősség volt, és ők úgy csináltak valamit, hogyha ez csak ilyen katonailag ez a hivatkozás, hogy csak parancsot adtam, most nem tettek róla, hogy csak parancsot adtam. Igen, azért senki nyilván... nem kényszerített őket, hogy nyomják a gombot a szavazatkor. Hát vagy legalábbis ez nem egy ilyen olyan kényszer volt, mint a katonaságban, ahol a parancsnokod gyakorlatilag fejbe lőhet, ha nem teljesítetted egy parancsot. De... Körülbelül ilyen dolgokra próbálnak hivatkozni. Igen, ez valójában gyenge kifogás nagyon sok téren. Ugyanúgy, hogy a médiában is hivatkoznak erre, hogy hát én csak a kamerán nyomtam meg a gombot, vagy a drótokat kötöttem össze. Most nyilván nekem azért mindig felmerül a kérdés, hogy meddig lehet ebben a rendszerben lemenni. Ugye most mennyi állást vagy pozíciót foglaltak le, amikor azt lehet már mondani, hogy hát a szegény emberünk akkor el kellett volna menjen péknek, vagy valami más foglalkozást válasszon, és akkor tanúsíthatunk felé megértést, de szerintem valamilyen bélyeget akkor is kell ez jelentsen. Mindig a becstelen brigantik jut ebben eszembe, hogy ugye megkérdezte a végé, hogy és akkor mi lesz, most hazamész a családodhoz, leteszed a kabátod, és elfelejted, és hát akkor belekarcolták a jelet a homlokába, ugye, hogy na hát azért az nem úgy van, nem felejthetjük el, hogy most te csak a gázcsapót nyitottad ki, vagy nem tudom, te csak behoztad azt a kannát, hanem hát lehet, hogy nem kellett volna. Lehet, hogy lett volna választás. Tehát most persze nyilvánvalóan, ahogy én látom, ezek a forradalmak, meg felkelések ugye mindig úgy vannak beállítva, mintha a nép nagy százaléka részt venne benne, és nagy tömegek indulnak meg. De ugye az én nagypapám, ő hadifogságban volt kint Szibériában, és hát 46-ban került ki, 10 évet volt kint, és 56-ban, amikor visszajött, mégis volt annyi gerince, hogy amikor kitört a forradalom, akkor ő beállt. És most nyilván ez egy kis falu volt, de és akkor ez a nemzetvédők, vagy hogy is hívták most ezt, na utána kellett volna olvassak, bele kellett volna ezt így, de nemzetőrség, vagy valamit, ugye nemzetőrség, valami igen. Ilyesmiket felállítottak, és ugye meg volt nevezve. Na most akik vitték ezt a főszerepet, azok 10 voltak egyébként. Tehát, hogy most akkor is, hogyha pár száz vagy egy 1000 fős faluról beszélünk, nem arról volt szó, hogy 800 ember felállt, és azt mondta, hogy itt vége, hanem felállt 10, csak az hangosabb volt, mint a többi, és akkor ott volt lehetőség eldönteni. Általában minden így működik, tehát olyan nagyon ritka, hogy tényleg így az egész falu feláll, és valamit tesz, tehát olyan nem nagyon létezik. És hát mint minden forradalomban, itt is azért a kétes alakok megjelennek. Persze. Mert azért ugye az AVH, az Államvédelmi Hivatal, ami hát ugye ÁVO volt régen, meg a nem tudom, annak a jelentésében listázva vannak, hogy kinek milyen tisztsége van, vagy volt. És hát a 10 emberből azért 2-3 SS tag voltám. Hát, hogy nem úgy van az,
semmi ilyennek nincs teljesen tiszta ideológiája, vagy egy ideális megvalósulása. Figyelj, a munkásőrök meg a AVH-sok között is nagyon sok van, aki korábban SS vagy Hogyne. Hát a jó szakember, azt most pazaroljuk el. Olyan szépen meg tudta verni a videókat, és most akkor a kullátorkot is szépen veri. Igen. Persze, csak egy másik címke, ugyanaz a verés. Igen. Szóval ez is volt érdekes, mikor beszélgettem a pár ilyen Tisza-szigetessel, hogy milyen volt a Tisza-szigeteket létrehozni, és hát ami nekem nagyon tetszett, hogy volt az a részle, amikor az őrültektől meg kellett szabadulni. Tehát oda is mindenki, aki itt tudom én, mindenféle életproblémával rendelkezett, és úgy látom, most ebben megoldást tudott találni, az jelentkezett, és őket is le kellett ott építeni, hogy ezek működőképesek. Hát úgymond mindig a legszélsőségesebbek jelentkeznek. Mint ahogy a kommentfalon, hogyha valami terméket valaki véleményez, általában azt látod, hogy hú, de rossz véleménnyel vannak róla, hát mert ugye akiknek a legrosszabb élménye van, azok írnak, akinek csak úgy simán jó, vagy nincs érzelme, az nem jelenik meg, pedig ők a nagyobb része ennek a csoportnak. Vannak olyan oldalak, amelyik bátorítja, vagy kifejezetten díjazza azt, hogy ilyen semleges kommenteket is adjanak a felhasználók, de az ritka. Van. Jó, hát most már próbálják ezt finomítani, meg az algoritmuson javítani, meg marketingelni, de alapvetően akkor azt mondom, hogy régen mindenképpen többségben voltak a negatív hangok, de azt nem azt jelentette, hogy valami ennyire szar, hanem az, akinek problémája van, az megy oda, a többi meg távol maradt. Úgyhogy nyilvánvalóan a Tisza-sziget is ilyen, hogy azok mentek oda, akiknek problémájuk volt, akinek éppen nem volt akkora, az nem csatlakozott bele. Hát ezért nem pontosan így működik. Úgy gondolom, hogy a Tisza-szigetek azok úgy jöttek létre, hogy voltak olyan emberek, akik reménykedtek benne, hogy most tényleg tudnak valamit csinálni, és akkor látták, hogy itt van lehetőség szervezkedni országos szinten, tehát egy hálózatot létrehozni, és akkor hát olyan emberek, nagyon-nagyon nagy mennyiségben olyan emberek is megmozdultak, akik korábban semmit nem politizáltak. És ez is egy nagy lépés volt, hogy most egy csomó ember bevonódott a politikába ezzel az utolsó kampányidőszakban. Hát azért szerintem az utóbbi években nem lehetett kimaradni a politikából, mert ez a túltolása a híreknek, az eseményeknek, a kampányoknak, a propagandának azért azt is bevonzotta, aki nem érdeklődött iránta. Tehát úgymond belekényszerítette abba, hogy legyen véleménye. Tehát annyira szélsőséges álláspontot vett fel a két oldal, hogy egyszerűen már nem tudtad megtenni, hogy ne döntsd el, hogy merre fele mész. Hát főleg úgy, hogy ugye két pártrendszerben muszáj valamerre szavaznod. Tehát... Nagyon érdekes, kivéve a DK szavazók, mert ők... Korábban valaki úgy jellemezte, hogy azért jó a filmpolitika, mert az ott olyan szépen történnek a dolgok, hogy az átlagos finn ember nem is tudja, kik a miniszterek. És ez a kérdés, hogy ez végül is jó vagy rossz? Tehát az, hogy annyira csak történik minden, szépen ott intézik az országnak a dolgait, neked nem is kell igazából tudnod semmiről, nem gondolkodnod ezekről a dolgokról, azok már szépen ott rendben történnek, és akkor te így nyugodtan élheted a magad hétköznapi életét, vagy pedig az a jó, hogyha a ország döntéseit azt figyelemmel kíséred, örködsz felettük, tehát vigyázzóan tekintesz rájuk, és tudod, hogy kik a miniszterek. Tehát, hogy mint ahogy most a újabb miniszter bejelentésekor most visszavonta ugye ezt a igazságügyminisztert. Nagyon helyes. Te ezt nagyon helyes. Én nem gondolom, hogy ez olyan fajta kapcsolat lett volna, ami kizárta volna, de... Hát szerintem de. Tehát, hogy most bevonódott ő Tehát azért ne épüljön már ki megint a családi biznisz, mint az Orbánék alatt. Tehát, én nem éreztem ennek veszélyét. Tehát előbb volt politikai harcostárs, mint úgymond ilyen másodlagos rokon. Értem én, hogy a szerelem határtalan, na de ugye itt van az, ahol el kell választani az üzletet a magánélettől, nem? Tehát, hogy ez harcostárs volt, most belementem abba az oldalba, akkor ott is kell maradjak. Tehát én ezért ezt így érzem igazságosnak vagy korrektnek. Tehát nem lehet közben úgy megint egy ilyen családi szagú
maffia kormányra hasonlító testületet létrehozni, mert az embernek már eleve rossz érzése van. Tehát az szerintem egy jó döntés, hogy akkor ezt is képesek voltak meghozni, bár ugye megint felmerül a kérdés, hogy akkor most egy közérdeket vagy közakaratot vesznek figyelembe, és azt elbírálják és jogosnak tartják, ugye, vagy megint a populizmus fele indulunk el, mint ahogy a Fidesz, hogy hát mi megmértük, és hát most akkor jó, akkor visszavonjuk. Azért a Fidesz ilyeneket nem csinált soha. Tehát ők soha nem áldoztak be egyetlen embert csak így. Ők szerintem most azt gondolják így a Tisza részéről, hogy a megérdemeltet, kivívott közbizalmat minden áron fenn akarják tartani. És ezért, hogyha valahol felmerül az, hogy így egy komolyabb réteg nem ért egyet, akkor akkor ott változtatnak. És most még egy nagyon korai időszak van, hogy bármibe belálljanak, hogy de igenis ezt mi így akarjuk. Majd később biztosan el fog jönni az a pont, ahol azt mondják, hogy igen, ezt mi úgy gondoljuk szakmailag, meg mindenféle egyéb módon, hogy ezt nekünk így és úgy kell végigvinni, és nem pedig reagálni egy ilyen fajta közfelhorkanásra, mint hogy most rokonok. Nem feltétlenül teljesen kapcsolódik, de hogyha már így kérdezted, hogy fontos-e, hogy tudjuk-e ki a miniszter, akkor egy minisztert én tudok, a Vitézi Dávid, közlekedési miniszter, és hát meg kell valljam, nekem mindig szimpatikusak az összeesküvés elméletek, tetszik az a logikai háló, ami átszövi ezeket a mesterterveket, és hát szerintem a Vitézi Dávid közlekedési miniszternek kinevezése az egy mesterterv. Ugyanis most gondolj bele, ha nem adnak neki ajánlatot, akkor folyamatosan kritizálni fogja a Tisza kormányt, hogy na hát, ő bezzeg hogyan rendbe tudta volna rakni a közlekedést, és stb. Viszont, ha tesznek neki egy ajánlatot, és visszautasítja, akkor ugye gyakorlatilag elveszti a jogát arra, hogy egy kritikát fogalmazzon meg, mert hát ugye egész eddig azon sírt, hogy hát, ha ő lenne a közlekedési miniszter, mekkora zseniális dolog lenne, és ő rendbe tenné ezt az egészet, meg milyen tervei, meg víziói, meg akármik vannak. És hogyha most ugye ő neki nem sikerül, és hát mindezzel együtt jól kommunikál a Tisza, meg tényleg megadja neki a kellő segítséget, akkor utána ki is írja ezzel magát a politikából, mert szintén elveszti a jogát arra, hogy később mint kritikus felléphesse, hiszen nem tudta végül megcsinálni. Ráadásul szerintem, hogyha belebukik, akkor a Tisza is tudja azt mondani, hogy hát jó, nem a mi emberünk volt, mi csak úgy felkértük, mert hát azt gondoljuk, hogy jó szakemberek vigyék az ügyeket. Másrészt szerintem van még egy olyan pozitív nézete a Tisza felé, hogy eltávolították Budapestből. Az biztos. Ezzel azért sikeresen leszették erről a témáról. Ezt már hallottam mástól is, aki a fővárosnál dolgozik, hogy nagyon örülnek, hogy Vitézi Dávidon elmegy, mert ott most egy csomó olyan dologba is beleszólt, amihez annyira nem értett, mint a közlekedéshez. És most, hogy csak a közlekedéssel kell foglalkozni, ami neki a szívügye, és nem kell az egész Budapest... Mert ez volt egyik fő problémám azzal, hogy ő főpolgármesternek indult, hogy ő egy közlekedési szakember. És láthatóan... Hát vagy ő legalábbis annak állítja be magát. Nem is tudom, mi a végzettsége amúgy? Villamosmérnök? Nem tudom, mi a végzettsége, de az biztos, hogy sokkal vehemensebben és nagyobb érdeklődéssel van a közlekedési témák iránt, mint bárki, aki látható így a felszínen. Tehát utazik, nézi a világot, vannak elképzelései, tehát láthatóan ebben él, és ez ilyen autista módon ezzel foglalkozik. Ilyet más nem látni, és Budapest vezetésére pedig nem egy ilyen ember kell, hanem olyan, aki a szociális ügyeket, mindenféle más témát, ami egy városhoz tartozik, azokkal is tisztában van. És ezért gondolom, nem lett volna jó főpolgármesternek. Hiába úgy tűnik, hogy egy jó közlekedési szakember. A Tisza nem szerintem, amiket mondtál, biztos benne voltak alatban, hogy lefegyverezzék meg ilyenek, de elsősorban ők tényleg rendbe akarják tenni az országot és a közlekedést, és pillanatnyilag... Bízunk benne. Hát
eléggé úgy tűnik. Ha megnézzük, hogy a Vitézi az még a Orbán kormány alatt ugye államtitkár lett, ugye? Ő államtitkár volt, ha jól emlékszem. Azt hiszem, igen. Tehát, hogy viszont magas pozícióban volt. Hát meg ugye a Tarlós alatt is pozícióban volt. Igen. A BKK-nak volt a vezetője, amíg a metrós milyen jó is a BKV! Amíg a metrós dolgot, ki nem rúgták alól a sámlit. Mert ugye ő teljes messzélességgel a 3-as metró felújítás ellen volt, és gyakorlatilag akkor, mikor ő nem lett volna hajlandó végigcsinálni ezt a sumákot. Hát az orosz felújítás. Igen, és akkor gyakorlatilag ő megkapta a selyemzsinort. Szóval akkor is ő abszolút a szakmaisághoz ragaszkodott, és nem pedig belállt a fideszes mutyiba. Tehát... Hát jó, nyilvánvalóan ez egy nehéz kérdés, hogy ez az orosz felújítás hogyan mint zajlott. Szerintem nem olyan nagyon nehéz. Ez valószínűleg egy államközi dílnek a része volt, hogy itt... Hát persze, ez valószínűleg mélyebb politikai... Valószínűleg eztek cserébe kaptunk ezt, vagy adtunk, vagy mit tudom én, tehát ez valami nagyobb csomagnak a része volt, hogy azt kérték az oroszok, hogy akkor ő elavult metrókocsiaiakat hozzuk el, viszonylag olcsón, de kb. Ezért lehetett volna venni újakat is, mert ezek új kocsik, csak elavult technikával, amiket kaptunk. Tehát nem azokat újították föl, mint kiderült, amiket oda vittek, hanem ezek teljesen új, csak régi technikájú, elavult technikájú kocsik. Hogyha ezt működő technikájú, nem elavult, csak hosszú távon működő technikájú. Aha. Az minden nézőpont kérdése. Én nem akarom ezt vitatni, hogy ezek nagyon fura csomagok. Én aztán majd kíváncsi vagyok, hogy azok az alapelvek, amik mentén szeretne menni a Tisza kormány, azok mennyire fognak működni, hogy kivel és milyen megállapodásokat tudnak kötni, aminek nem csak az egy adott terület vagy feladat lesz a része, hanem nyilván ugyanígy bevonz egy másikat, hogy most valószínűleg egy hülyeséget mondok, de hogy megtartsuk a paksi, mondjuk olcsó uránszállítást, úgy akkor oda kell vigyük a metrókocsikat felújítani, vagy onnan kell rendeljük. Tehát, hogy nyilván ebben lehetnek olyan dílek, bár én nyilván azt gondolom erről, hogy akár már működhetne transzparensen is egy állam. Tehát, hogy ez mégiscsak miértünk van ez a... Vagy hát, hogy... Így van. Nem is az, hogy miértünk van, hanem ha azt mondjuk, hogy egy polgári demokrácia van, akkor az állampolgárokat kell szolgálnia az államnak. Na most akkor az állampolgárnak lehet tudása arról, hogy a képviselői helyette miket döntenek el, mert ha helyettem dönti, akkor legalább tájékoztasson, vagy tájékozódhassak, rosszabb esetben legalább, hogy mi volt az a döntés, milyen áron kaptuk, miért kaptuk, és hát most lehet, hogy ez egy ilyen nagy elvárás a részemről, és soha nem fog megvalósulni ez, vagy lehet, hogy még fejlettebb államokban se valósul meg, de valahogy mégiscsak errefele kellene menni. Tehát, hogy igenis hadd láthassuk, hogy milyen szerződéseket kötöttünk, milyen megállapodások, milyen kompromisszumok vannak, vagy miért kell egy adott kompromisszumot megkötnünk. Ez szerintem fontos kommunikációs pontja lenne egy kormánynak. Hát itt jön be az, hogy a kormány hogyan kezeli az állampolgárait. Tehát, hogy felnőttként tekint rájuk, akik oda úgymond felnőttként beszavazták őket, vagy pedig szavazógépként, akiket rá kell venni 4 évente, hogy leszavazzanak az ő oldalukra, és utána pedig lehet őket így valahogy olcsó cirkusszal, meg kis alamizsnával eltengetni. Tehát itt jön be ez a kérdés. És mert most egy átlátható kormányt ígér a Tisza, ez egy nagy kihívást tesz, mert még nem csinált senki Magyarországon. És ennek az ilyen elképesztő médiában lévő szereplésnek, tehát hogy Magyarország első számú celebje pillanatnyilag Magyar Péter, aki
naponta nem tudom hány videóval bejelentkezik mindenféle csatornákon, és minden mozzanatáról közöli, hogy éppen mit csinál meg, hogyan és merre, hogy ez meddig folytatható, ez például egy nagyon jó kérdés. De ebben nem is vagyok biztos, hogy ez egészséges. Nem, ez egy új típusú dolog. Erre mondta a... Hát nem új azért Trump. Influencer kormányzásnak hívta ezt, azt hiszem, Dúl Szabolcs. Ő most próbálja ezt a kifejezést bevezetni. Hibrid rezsim, influencer kormányzás. Hát a hibrid rezsim az egy nemzetközileg ismert kifejezés Hát jó, volt. csak hogy megint van egy új szaksargon, ami... Hát láthatólag, hogy most valami olyan dolgot csinálnak, amit még itt közelünkben, Európán belül egyáltalán nem látszik, hogy bárki csinált volna, ami hasonlít a Trump hozzá. Az Trump, az igen. abszolút, tehát ezt nem lehet mondani. De Trump az nem teljesen ugyanezt csinálta, hanem ő a saját egóját nyomta ki digitális térbe. Tehát Magyar Péter mit? Magyar Péter az sokkal jobban a kormányzati döntések, tehát ő mutatja magát is, mint ezt a influencer, celeb valakit, aki ott van, de sokkal jobban ezt alárakják a saját döntéshozataluknak, tehát sokkal jobban próbálják bemutatni azt, hogy tényleg mit és hogyan csinálnak. Hát jó, de még nem csináltak semmit, várjál. De vár. Figyelj, ez az, hogy így utaznak, tehát beszélnek, tárgyalnak államfőkkel, Jó, ez a reklám része. Európai Unióval, meg egyebek. Ez nagyon fontos. Hát figyelj, ez a politika. Én nem azt mondom, hogy nem fontos, de most, hogy az, hogy elutaznak, fotózkodnak, beszélgetnek, tapsolnak, kezet fognak, ez mind szép és jó, de szeretnénk ugye a szerződést mögötte látni, vagy hogy eredménye van, vagy hogy akkor megállapodtunk, szerződés még nem lehet, mert ugye még nincsenek kormányon. Na jó, hát addig reklám. Tehát addig akkor reklám. De egyeztetések vannak, és arról, hogy hogyan lesz például uniós pénzek hazahozatala. Aminek egy részét lehet csak most már hazahozni. Ezt nem tudjuk. Az a cím, olvastam én is, ezt a cikket, ez csak így belengedte, hogy lehet, hogy már az egészet nem lehet hazahozni. Lehet. Valakik valamit valahol mondtak, és valakit ezt hallották, és akkor ebből most következtetéseket vonnak le. Meglátjuk ebben most. Jó, na mindegy. Azért ezt továbbra is azt gondolom, hogy azért mégiscsak celebkedik is, tehát értem én, hogy közben elmondja, hogy mit csináltunk, de akár le is tölthetnéd a tisza.hu-nak az adott dokumentumát, vagy majd egy kormányzati oldalról, tehát hogy ehhez nem gondolom, hogy feltétlenül hozzá kell tartozzon az, hogy az ő szájával elmondja azt a dolgot, ami történt. De... Nem mondom, hogy ne kommunikáljon, de hát azért ez mégiscsak jelenleg pozitívan hat ki rá, ezért abszolút. Is csinálja. Tehát, így van. Hogy ő azért nagyon szélszeli magát. Így van, de hát ezt ugye mi a kampány során elkezdte, és azóta ez bevált, és azóta ezt csinálja. És szerintem ez egy időponton túl nem lesz fenntartható. Most még megvan a választásoknak ez az izgalmi állapota, még ez tart. Holnap még valószínűleg nagy buli lesz a városban ebből kifolyólag, de a dolgos hétköznapok, hogy beütnek, az unalmas, majd lesz a nyári uborka szezon, meg ilyenek, akkor ezt nem lehet sokáig folytatni. Akkor addigra vagy kitalálnak valami mást, vagy pedig visszállnak egy ilyen hagyományosabb kommunikációs sémához. Meglátjuk. Ja, ezzel egyetértek. Na, van itt nekem egy következő témám is. Hankó Balázs, aki azt mondta, hogy a művészet szubjektív. És erről azért van meglátásom, hogy valóban, hogy kinek mi tetszik, az szubjektív. De azért ez nem a művészetnek egy minősítése. Maximum az embert lehet minősíteni ebből. Én azt gondolom, hogy ugye művészet több ágon is, mint szakma, mint mesterség, mint matéria, rendelkezik szabályokkal, minőségi követelményekkel, hagyományokkal. Ugye egy zsírkrétával festett kép az nem lóghat a Szép Művészeti Múzeumban, tehát pont ez nem fog létrejönni. És ez szerintem erős utalás arra, hogy nem szubjektív. Tehát vannak keretfeltételei. Ráadásul a jelen művészetének a jövőbeli értéke az ugye az mindig bizonytalan. És minél tovább van velünk egy műalkotás, annál meghatározóbb értéket is képvisel. Tehát abból azt mondjuk le tudjuk mérni, tehát ugye a görög szobrok,
görög építészet, azok az elemek, amiket egyes kultúrákból átvettünk, akár építészetileg, akár festészetileg, vagy vizuálisan, és hát például jó kérdés, hogy mondjuk egy jelenben egy Banksy, ő most akkor művésze, az alkotásai műalkotások-e, hogy ezt például hogy lehet ugye meghatározni. Tehát ez is egy olyan dolog, hogy azt gondolom, mi marad fel Banksyből, mert ugye az, amit egy falra festek, amit majd lerombolnak, az, bár nyilván a művészet is átértékelődik, és új felületek jöhetnek létre, de azért azt gondolom, hogy ettől függetlenül nem szubjektív, és hát ilyen megfontolások alapján mondjuk valójában egy Banksy is kaphatna támogatást az, hogy az ő úttörő művészetét támogassuk. De mondjuk egy Fási Zsülikének, akinek semmi köze nincs ehhez, azt talán nem kéne. De még azt gondolom, hogy ha valakit úgy emlegetsz, mint előadó művész, az szerintem már egy vékony jég. Mert az előadó művészet, mint olyan, hogy valaki rendelkezik genetikailag egy jó hanggal, és el tud valamit énekelni, azért egy más tészta, mint az, hogy valaki szerez egy művet, vagy egy dalt, és azt énekli el, tehát hogy akkor az összeadódik ez a kettő. De hogy például Mága Zoltán, tehát hogy az ízléstelenség ne továbbja, az én nem azt mondom, hogy ne vehessen részt NKA pályázaton, mert nem erről beszélek. De hogy nem ítélhetjük meg szubjektíven, hogy mert Hankó Balázsnak ezt tetszik. Tehát, hogy ez nem is csak erről van szó, tehát jó, értem én, hogy itt egy ilyen korrupció, hűtlenkezelés, pénzkifolyatás, de így ezzel magyarázni, ez vérlázító. Tehát, hogy a művészt ledegradáljuk a sár alá, hogy hát gyakorlatilag, ha nekem nem tetszik, akkor ő nem is művész, nem kapja meg ezt a pozíciót. Kezdjük ott, hogy Hankó Balázs nem egy intézmény. Ő egy bukott rendszernek egy bukott politikusa, aki az utolsó... De eddig intézmény volt? Nem, és ő sose volt intézmény. Az intézmény hát de vezetett egy intézményt most azért. De ő nem az intézmény nevében beszélt ezen a ponton, hanem a saját maga mentegetése érdekében, hogy ő miért dobott ki teljesen indokolatlan módon egy csomó pénzt, egy csomó nem megindokolható személynek. Nem megindokolható célokra. Tehát ez egy ilyen nagyon-nagyon rossz önmentegetés volt csak a saját részéről. Hát jó, de semmi köze nincs a művészethez. Következménye, vagy van egy kihatása annak, amit mondasz, nem? Tehát, hogy onnantól, hogy ez megjelenik egy olyan térbe, ahol rögzítik írásban is, nem csak szóban, meg most már ugye digitálisan bármikor visszanézhető, ennek a hangnak, ennek a véleménynek akkor is van egy súlya. Hogy ő egyszer mondta. Nincsen és különösebben súlya, mert hozzá tud csatlakozni, mert azt gondolja, hogy egy fontos ember, nem? Nem gondolom, ő volt hogy az NKA vezetője. Nem gondolom, hogy bárki azt gondolja, hogy továbbra is egy fontos ember. Tehát ő neki tehát a gyakorlatban, amit csinált, az önmagáért beszél. Tehát itt nem lehet ezt mentegetni ilyen módokon. Nem lehet erre ideológiát felhúzni, főleg de művészeti perspektívában, hogy ő most megmondja az, hogy mi a művészet. Nem fogja ő ezt az egészet soha az életben hát de kapott egy pozíciót. Tehát az, hogy volt egy pozíciója, amiben mindenki pontosan tudja, hogy egy pártkatonaként volt ott, és nem a saját művészettörténeti vagy művészet életben történt érdemeiért. Igen, ezt de mindenki tudja. Ez egy pártkatonának egy nyárs polgári védekező reakciója, aminek semmi köze igazából az, hogy mi a valójában a művészet. Igen, ezt a részét értem, amit mondasz, de közben mégis megtörtént az, hogy Hankó Balázs víziója vagy pénzügyi törekvése nagy szerepet kaphatott ebben a rendszerben, és sajnos. Ezért bizonyos művészeket gyakorlatilag meg kifosztottak, vagy hogy megfosztották attól a lehetőségtől, hogy az ő művészetüket a publikummal közölhessék, és akár túlélhessenek egy-egy korszakot azáltal, hogy kapnak annyi támogatást, amiből tudják folytatni a művészetüket, és nem halnak éhen. Így van, de ez erről a rendszerről szól, és nem pedig magáról a művészetről. Én a művészetről nagyon szívesen vitatkozom, nagyon szívesen beszélek a magas kultúra, populáris kultúra ellentétről, Banksyről is,
megvan erről nagyon-nagyon sok véleményem ezekről a témákról. Nagyon sokat tudnék ezekről beszélni, de nem érdemes ezt Hankó Balázshoz így különösen belekeverni, mert ő... Hát ő keverte bele magát. Nem tudta belekeverni magát. Ő csak egy egyszerű nyáspolgári ostoba védekezést az előadott. lehet, de ez az egyszerű nyáspolgár az NK-t vezette, tehát hogy most ezt nem így tudod van, elvitatni. így van. Ez az előző rendszernek a hibája. És ez csak ennyi. Ráírtuk erre a számlára ezt is. Ez csak ennyi. Tehát nem lehet ebből Tessék jobban menő, csinálni. Innentől tessék jobban nem csinálni. lehet messze menő következtetéseket levonni egy ilyen embernek a kijelentéséből, mert nincsen súlya. Szerintem. Hiába az NK, hogyha valaki olyan is mondta volna, akár egy közíró, egy festő, akiről tudjuk, hogy mit tett, vagy bárki, egy színész, bárki, aki már valamilyen módon része a művészeti életnek, akkor ezen el lehet gondolkodni. De ez egy egyszerű nyáspolgár. Persze, de tudod, hogyha ebbe az irányba megyünk, hogy mégiscsak ilyen egyszerű nyárspolgárok egy NK-t vezethetnek, egyébként miért ne vezethetne? Hiszen az én véleményem az, hogy nem feltétlenül egy technokrata kormány az irány, hanem van egy működő bürokrácia, egy működő intézményrendszer. És hogy most annak a feje az művésze vagy sem, ebben az esetben, mint egy NKA, az számomra kevésbé lényeges, mindaddig, amíg az alatta dolgozó szakembereknek a szakmunkája az tud érvényesülni. De onnantól, hogy átmegyünk ebbe a proletár diktatúrába, és azt mondják, hogy minden tudás nélkül ők a legokosabbak, tehát ő lehet a legokosabb, mert ez meg van engedve, akkor az egy veszélyes precedens arra, hogy mindenféle ostoba ember elmondja a saját ostobaságát, anélkül, hogy akár csak utána nézett volna egy adott témában, tárgyi tudást szerzett volna. Szóval ez azért szerintem ezt a veszélyt rejti magában, hogy egy Hankó Balázs hülyeségeket beszélhet, miközben mögötte van egy pozíció. Tehát, hogy beszélhetne a Hankó Balázs hülyeséget, mint Hankó Balázs, de úgy, hogy ő az NK a vezetője, azért azt gondolom, hogy úgy már lenne felelőssége, és jó lenne nem egy ilyen proletár diktatúra fele visszamenni, ahol az ostoba emberek véleménye kezd a mérvadó lenni majd. Szóval az ostoba emberek véleménye, meg mérvadósága az internet korában az egy eléggé vicces felvetés, amikor mindenki korlátlanul minden fasságot beleköpköd az éterbe. Jó, de ő Mutika 367, nem Hankó szóval Balázs az NK a vezetője. Lehet valaki egy NK vezető is, annélkül, hogy művész legyen, de akkor ez legyen egy öntudatos bürokrata, aki nem akar semmilyen módon, semmilyen művészeti témával megnyilatkozni, hanem akkor legyen egy vezető, aki pontosan tudja, hogy mi a helye, és mi az ő szerepe abban a dologban, és ő nem tesz semmiféle értékítéletet. Nem, ő segíti a rendszerben ennek az intézménynek a működését. Tehát elképzelhető, hogy egy ilyen ember kerüljön a vezetőségbe, nem annyira szerencsés, mint ahogy az összes többi szakterület olyan embert érdemes odarakni, aki az a szakterülettel, annak a sajátosságaival már alapvetően képbe van, jó kapcsolatokkal rendelkezik. Ja, ebben nem fogok egyetérteni sohasem. Tudom, ezért is mondom, mert egy egészségügyminisztérium élén nem állhat egy olyan ember, aki volt ápoló, kórházigazgató, főorvos, szakorvos, mindenféle területet átlát, tehát hogy de a logisztikától, a könyvelésen át, a műszerekig, nem tudom, tehát ez szerintem egy olyan fura elképzelés, ami a világon nincsen, csak ragaszkodunk hozzá, mert egyszer valaki bedobta, és onnantól azóta ezt szajkózzuk itt Magyarországon, hogy szakértő kormány kell. Nem kell. Ez nem szakértés. Nem, a szakértő kormány az azt jelenti, hogy olyan emberek, akik a saját területükhöz konyítanak, és nem pártkatonák. Ennyit jelent csak a szakértő kormány. Hát nem, ezért ennek tehát van ennek van egy meghatározása. Tehát mi a meghatározása? Hát a szakértői kormány az azt jelenti, hogy nem politikai ideológiák alapján cselekvő miniszterek vannak, vagy a magas politikai beosztásokban, hanem mint egy ügyvivő, ugye, aki szakember, és ő csak szakemberként hoz szakszerű döntéseket. És ő gyakorlatilag
egy megbízott ügyvivő. Ő nem egy választott politikai képviselő, hanem ő, mint egy technokrataként, szakértőként, vagy állítólagos szakértőként, mert nem hiszek ebben. Tehát mondom, hogy ezek az intézmények azért úgy épülnek fel, hogy egy kórházban is az ápolók, az orvosok, a karbantartók, a nem tudom, mindegyiknek van egy vezetője, azok a vezetők Igen. egyeztetnek, kinek mi kell, hova kell, és az görgetik feljebb, akkor a költségvetéseket, ahol elosztják, stb. Tehát, hogy az egy sok embernek a tetején egy ember, aki nem érthet mindahhoz, ami lejjebb történik. Nem is kell, nem is és tud. attól csak nem egy emberi ez. hitelességet kaphat az alatta dolgozók szemében, hogy na hát a János és kórházban dolgozott, úgyhogy igen, biztos tudja, való, mit beszél. Közülük való, de ez csak egy érzelmi nem csak egy érzelmi, mert hogyha szerintem. benne volt egy rendszerben, és belülről láttad annak a működését, akkor jobban át tudod látni azokat a hibákat, amik benne lennek. Jó, de ez kívülről kell mostantól lássad. Tehát egy nagy egészben. Tehát lehet, hogy az X-kórház ilyen volt, az Y meg olyan. Ez a lényeg egy intelligens emberi hozzáállásnak, hogyha valaha benne is volt, annak kívül is tudja magát látni, hogyha már egy olyan feladatkört kap, hogy ő most meg kell reformálni az egészségügyet, akkor egyszerre át kell látni az egészet, és egyszerre belelátni annak a részeibe is. Tehát ez egy komoly, nagyon-nagyon komoly feladat valószínűleg egy ilyen vezetés, fel kell nőni hozzá. Tehát itt minden erről szól, hogy fel kell nőni a feladatokhoz. Legyen úgy. Na, kutyavilág van. Én azért már múltkor is akartam beszélgetni a kutyapártról. Jó. Beszélgessünk már róla egy kicsit. Ugyanis itt, hát ugye, én nem gondolom azt, hogy, tehát nyilván lehetett volna egy kicsit nagyobb támogatottsága a kutyapártnak, tehát mondjuk a DK mércéjét megugorhatta volna, hogy éppen, hogy egy kicsit egy 1% felett befutnak, és akkor nem jutnak ebbe a limbóba, ebbe a fura helyzetbe, és én alapvetően, hogyha már így Hankó Balázs után ugye szubjektív, én nagyon nem szeretem Mérőverát, és azt gondolom, hogy amit kihozott videó a kutyapárt működéséről, ugye ott kiugrottak, amiket mondtak, az tényleg nagyon egyoldalú volt, hiszen a másik felet nem keresték, nem szólaltatták meg, nem igazán volt bemutatott dokumentum, ami alapján ezt lehetett volna ellenőrizni. Aztán ugye a Kovács Gergőnek volt egy nagyon hosszú monológia, vagy streamje, ahogy hívjuk, és ő ott ugye elmondta, hogy minden egyes pont, amit felhoztak ellene, annak az ő nézőpontjából mi a háttere. És én azt gondoltam, ugye volt ez az önkormányzati választás, és amikor őt megválasztották a 12. kerület polgármesterének, bocsánat, igen. Én akkor azt láttam, hogy előtte, minthogyha legalábbis a Kovács Gergő, meg a Szuzi, akinek sose jut eszembe a becsületes polgári neve, Deme Zsuzsa, valami ilyesmi. Mintha elkezdtek volna felnőni. Tehát, hogy abból az infantilis örökélet ingyensörből, amivel önmagában, mint termék nincsen problémám, hogy ne vegyük túl komolyan magunkat, de mégiscsak gyakorlatilag az állampolgárok pénzén csinálták ezt a pártot. Vitték. Elszámoltak, vagy nem számoltak el. És ebből az interjúból, ebből a streamből, vagy monológból, amit a Kovács Gergő adott, az derült ki, hogy gyakorlatilag nem azt mondanám, hogy hűtlen kezelésről van szó, hanem egy felelőtlen működésről ad tanúbizonyságot, és ez viszont én azt gondolom, hogy ezt nem tudom tovább támogatni. Tehát, hogy én aláírni a kutyapártnak írtam még alá. Szerettem volna, hogy legalább bekerüljenek, persze nyilvánvalóan ebben a faramuci rendszerben, hogy két pártra szakadtunk, és muszáj volt behajrázni a Tiszát, hogy mindenképpen többségbe, akár kétharmadba kerüljenek. Ez nagyon nem segített a kispártoknak, és én egy egészen más országgyűlést képzelnék el, mint ami kialakult az elmúlt 16 évben, meg most is éppen jelenleg működőben van. Én azt gondolom, hogy sok kispárt kellene
ideológiák alapján kellene, víziók alapján kellene elosztani, akár társadalmi osztályok szerint, tehát hogy kellene, hogy ezek a témák bekerüljenek, és kelljen, hogy koalíciót kössenek, kompromisszumot, így mégiscsak szerintem sokkal átrágottabb döntések lennének, és kevésbé lehetne félrevinni ezt az egészet. Ráadásul több ellenőrzés is lenne abban, hiszen mindegyik koalíciós partnernek is érdeke lenne a másikra ránézni. Na de innentől szóval visszatérve a kutyákhoz, nekem az egy nagy csalódás volt, hogy a Kovács Gergő még mindig nem értette meg, hogy azért egy politikai pártonnak felelősséget kell vállalni, és azokért a pénzekért felelősséggel tartozik, mert mégiscsak a mi adófizetői befizetéseinkből került neki ez kiutalásra, akkor is, hogyha bármennyire kevés az az ő fizetése, amit felvesz, akkor is, hogyha a céges autó az 2 millió volt, de azt a céges autót, hogyha személyes célra használja, akkor miért adnék én neki bizalmat, hogy majd a kormány repülőgépet nem ugyanígy fogja kezelni, hiszen egy felelőtlenségről tett tanúbizonyságot. És én ebben az esetben egyébként azt is gondolom, hogy a rendszerbontó koncertre ott utaltam pénzt, hogy az történjen meg. Én nem tudtam személyesen részt venni, de legalább valami támogatással azt gondoltam, hogy odaállok mellé, azt fontosnak tartottam. Na de az, hogy egy felelőtlen politikai párt, gyerekek elherdáltak több 100 millió forintot, azt én most nem akarom már kifizetni. Tehát eddig nagyon sokat fizettünk nekik. Ez most szerintem rájuk kell légjen, és vállalniuk kell a felelősséget ezért. Szóval a kutyapárt az... Még akkor is, bocsánat, ha szomorú lennék, igen, hogy emiatt mondjuk börtön vagy ilyen lenne, én reménykednék abba, hogy kimentik őket valamilyen módon, amivel szintén nem értek egyet, de hát felelőtlen gyerekekről van szó, szóval nyilván egy gyereket se lehet bedugni a szegedi Csillagba, ugyanúgy a Kovács Gergőjéket sem lehet ugyanaz alá a mérce alá berakni, mint mondjuk a Fideszt. Szóval, kicsit messziről indulok. Annak idején a kutyapárt volt kb. Az egyetlen reménysugár a magyar lehet más a politika. Hát miért az LMP is már lejáratta magát. Na de nem, hát, hogy ezzel a jelszóval, hogy lehet más igen, a politika. Igen. Csak az LMP éppen már lejáratta magát, kihúnyóba volt, ott voltak a DK-sok, meg a MSZP maradéka, meg a Jobbik, meg mit tudom én, és ebbe a NER világban ők voltak kb. Az egyetlen egy ilyen bárkik, akik... Akikben potenciál lehetett volna, megbíztunk volna bennük, hát hogy ők tisztességesen végzik a egészen más mutattak, mint ezt tehát a Fidesz és az önfelség ellenzéke típusú felállás. Tehát ők voltak, akik így tényleg ezt a rendszert lényegében nevetségesé tudták tenni, és parodizálni tudták a saját békemenetükkel, meg egy csomó minden mással, amihez hasonlót egyik párt sem tudott felmutatni. Nagyon fontos dolgok tettek, behozták ezzel a passzivistás dolgokkal, tehát amikor azt csinálták, hogy a kampánypénzt, azt nem elköltötték plakátokra, mint a többiek, hanem szétosztották különböző szervezetek között, többek között a Volt Munkahelyem is kapott ebből a Rózsa Sándor alap, vagy mi volt a neve, valami ilyesmi volt, és az lényeg, hogy a kampánypénznek a részét ők szétosztották civil szervezetek, meg különböző célok megvalósítására. Ez egyébként szerintem nagyon szép hatvágja közben, csak akkor szép, ha megvan rá a fedezeted. Tehát fedezet nélkül szétosztogatták, aztán ha nem lesz meg az 1%, akkor így van. Mi történik? Visszakérjük? Vagy... Szóval ők fölépítettek egy olyan rendszert, egy olyan nem rendszert, hanem egy olyan nívót, ami miatt megbecsült tagjai voltak, főleg a értelmiség körében, és azt gondolták, hogy rájuk szükség van, és ők is azt gondolták, elhitték magukról, hogy rájuk szükség van, mert most már ők egy valakik a magyar politikai, tehát a magyar politikában ők tényezők lettek. Ők ezt abszolút elhitték magukról, és ott tévedtek, hogy abszolút elbizakodottak lettek ezzel a kapcsolatban, hogy lett ugye egy kerületük is. Itt volt a nagy tévedésük, hogy azt játszották továbbra is, mint hogyha még egy 4 évvel ezelőtti választáson lettünk volna, ahol ugyancsak nem álltak bele az összefonódásba, hanem... Összefogásba. Jó, hát igen. Tehát az volt a baj, hogy továbbra is eljátszották azt, hogy ez egy
ez nem az a szituáció, amikor tényleg arról van szó, hogy most leváltjuk a Fideszt, vagy nem váltjuk le a Fideszt. Hanem eljátszották, hogy ez hogy demokrácia, hogy ők egy demokratikusan feljogosítható párt, akiknek önálló módon... De figyelj, de én ezzel még egyet is tudok érteni. Nem így van. De azzal a rendszerrel, hogy azt gondolom, hogy egy divers országgyűlés kell, sok párttal, sok nézettel, sok színnel. Azzal a választási rendszerrel, amit a Fidesz létrehozott a saját maga életben tartására, ez nem volt lehetséges. Most, ha a Tisza megcsinálja az új alkotmányt, az új választási rendszert, és leviszik a bekerülési küszöböt 5%-ról mondjuk 1-re, és meg hasonló alapvető dolgokat csinálnak a diverzitás irányában, akkor majd ezt el lehet játszani, amit most a 2 farkú kutyák csináltak. Most már 3 farka is. Hát igen. És kineveztetni a harmadikat. Szóval ők egy iszonyatosan nagyot tévedtek. Tehát itt nem arról szólt, nem arról szólt az egész, mint amiről gondolták, voltak. Hogy szól az egész. Tehát itt arról szólt, hogy Fidesz vagy nem Fidesz alapvetően. Ez a Tisza nagyon szépen a saját malmára hajtotta, és nem Tisza Fidesz helyett lett a kérdés, nem pedig az, hogy nem Fidesz-e. Ezt nagyon zseniesen csinálták, míg a kutyapárt az konkrétan nem tudott ehhez a szituációhoz semmilyen szinten felnőni. Ezt abból is tudom, hogy kicsit beláttam azt, hogy milyen emberek voltak a képviselőjelöltjeik, és azt kell mondom, hogy hát nem mondom, mind futóbolondok voltak, de voltak közöttük futóbolondok. Tartalmazhat kis magyarót is. Tehát abszolút nem tudtak kinőni abból, hogy ők most ezt így most viccelnek, vagy politizálnak. Tehát egyik pillanatban ezt csinálták, másikban azt csinálták, rettenesen félértelmezték a helyzetet. A Kovács Gergő a országos kampányból ki is szállt. Ami szintén gyerekes és felelőtlen dolog volt szerintem. Igen, szerintem is. Hozzá, hogy ezt nem szabadott volna. Tehát amikor bemegyek és azt mondom, hogy nem tudom, mi történik. A Nagy Dávid, azt biztos tudja, hívjátok be őt. Hát nem már! Így van. Tehát itt lehetően félre értelmezték a saját pozíciójukat, a saját szerepüket, és volt azt hiszem 3 visszalépés a részükről a végén, nagy nehézkesen 3 visszalépést eszközöltek. Korábban több fideszes mandátum, az előbb még 2022-ben több fideszes mandátum is miattuk lett meg, mert az, hogyha ők akkor hajlandóak lettek volt a bizonyos minimális szinten egyezkedni az akkori ellenzékkel, akkor sokkal kisebb esély lett volna a 2/3-nak, ami akkor is összejött. Ez viszont azért azt gondolom, hogy nem szeretném rájuk zúdítani. Tehát, hogy ezzel nem akar, tehát én például ezzel nem értek egyet, hogy azzal hibáztassuk, hogy miattuk nem lett meg, mert bár értem, amit mondasz, de akkor is én szeretnék a demokráciába hinni, és akkor azért mégiscsak az, hogy egy párt elindul, az nem lehet bűn. Tehát bűnni azért ezt ne tegyük. Nem bűn. Miközben értem, hogy ezt a másik rendszert így lehetett leváltani, és az a szomorú, hogy a kutyapárt azt nem értette meg, hogy ha csak így lehet leváltani ezt a rendszert, akkor bizony az én feladatom más lesz most, mint amit eddig vittem, és például ehhez hozzátartozott volna annak a felismerése, hogy a kampánypénzt nem költhetem el, maximum úgy tekinthetek rá, hogy amennyi pénzem van, ráköltöm, és azt a saját kasszából, és az egy olyan hitelkeret, amihez nem nyúlhatok hozzá, hiszen nincsen mögötte semmilyen fedezetem, és nagy a valószínűsége, hogy nem lesz meg még az 1%-om se, hiszen ennek a választásnak nem az a tétje, de az mégis egy szép gesztus, ha azt mondom, hogy bár nem fog ez megvalósulni, de én, mint egy ilyen demokráciában hívő ember odaállok, hogy én egy ilyen szín vagyok, és rá is lehet szavazni. És ettől függetlenül nyilvánvalóan korábbi választásokon volt, ahol ugye én mondjuk a kutyapártra szavaztam elég sokszor, de ebben az esetben nyilván én sem. Tehát, hogy persze. Én is ugyanúgy átraktam a Tiszára. Így van. És szerintem ezt kellett volna megérteni, hogy ez akkor is be fog következni, hogyha ők nem értenek vele egyet. Viszont szerintem lehetett volna tartani azt a korábban, bár kiderült, hogy nem feltétlenül
igaz, vagy nem feltétlenül komolyan vett kommunikáció stratégiát, amire ezt a kalóz viccpártot építették, hogy azt ebben a formában is lehetett volna továbbvinni, viszont más nézőpontból, egy felelős nézőpontból, ahol nem költöm el a kampánypénzt, mert tudom, hogy nem fogok bekerülni. És utána meg most sírok, mint egy gyerek, hogy hát mi lesz velünk, ki fogja kifizetni azt a 600 milliót. Ennyi, szerintem is. Tehát, hogy nem ismerték fel. És azóta is egy nagyon arrogáns módon nyilatkoznak, rettentő arroganciával válaszoltak mindenfajta kritikára. Valószínűleg ennek a propaganda lejárató filmnek is ez lett az egyik. Reagáltak volna bármiféle kritikára, valószínűleg ez a film sem történt volna meg. Én nekem az a tippem. Tehát nem Hát igen, nyilván az persze köszönhetjük Mérő Verának, hogy ez a belső bomlás, ez elénk tárult. Most, hogy aztán ez jót tesz a kutyapártnak, hogy kapott egy ilyen pofont, és akár nekünk is jót tesz, mert vége lesz ennek a történetnek, és ennek a hazugságával nem kell együtt éljünk. De persze, hogyha ilyen érző szívvel nézem, akkor azt gondolom, hogy a Mérő Vera megvárhatta volna a választásokat, hogy utána tegye ki, és hogyha legalább egy DK-hoz hasonló 1,1%-on megállt volna a mérleg, akkor... Nem hiszem, hogy ezen múlt, őszintén szólva. Lehet, hogy hozzáadott, de már én, amit tapasztaltam így a netes tevékenységemből, hogy már előtte eléggé a kétfarkú kutyapárt ellen fordult a közvélemény, közhangulat. Hát jó folyamat, most talán ugye mióta polgármester lett, még az elején úgy tűnt, hogy felfele ível a történet, és aztán szerintem valahol 2025 év vége fele már úgy kezdtek a kis lólábak kibukkanni, és akkor elkezdett egy ilyen fura íze lenni ennek az egésznek. Mert olyan kompromisszumokba kellett belemennie, amik már nem ezek a fajta tiszta és átlátható és elfű dolgot mutatják, amit korábban ő hirdetett. Tehát most azért, mert ő hisztizik, nem lehet mindig az, ahogy ő akarja. Tehát nyilvánvalóan itt... Ez így van. Itt ezért mondom, hogy ugye nekem az alapvető problémám az, hogy itt ez egy gyerekpárt volt, és felnőttnek tűnő, ám bár infantilis, hisztis gyerekek irányítottak egy pártot, és egyébként, hát bár mondjuk például a Bruti, ő időben azt hiszem Tisza-szigetbe távozott. Így van, igen. Ki volt a másik humorista, valamilyen embetűs, Mogács Dániel. Ugye ő is nagyon sokat hát ő még nagyon régen. Nem, szerintem egész sokáig benne volt, és aztán ő is így úgy tűnt, hogy kiállt ez alól a történet alól. Még évekkel ezelőtt szerintem. Ők szerintem egész jól megúszták ennek a súlyát. De most például ugye van ott az új műsor, ami ott a fókuszcsoportos, ami kinőtt, nem itt eszembe a neve. Jól van ez így, és a csokit magukkal rántották. Igen. Azt például nagyon sajnálom, a csokit nagyon szerettem, abban jól van ez így. Tehát igen, ez egy jó karakter volt. Én most nem is tudom, mi van vele, de... Hát... Tehát, hogy őt is csúnyán magukkal rántották, most nyilván persze igen. Nem ez a legnagyobb súlyú talán az egészben, de akkor is. Rosszkor rossz helyre igazolt. Abszolút. Szomorú azért. Na mindegy, szóval a kutyapárt. Én nagyon sajnálom őket, mert tényleg nagyon hasznos része voltak a társadalomnak. Példamutató dolgokat tettek, tehát ez a közösségi költségvetéshes dolgok, amit aztán a 8. kerület is, meg a főváros is csinált hasonló dolgokat, tehát az szerintem tőlük indult. Jó vízióik voltak. Csak ezen a szinten. Tehát demokrata megmozdulások, amik kicsit egy ilyen anarchista felfogással is át voltak itatva, de igen, tehát szükség lett volna erre a színre, és nem tudom, hogy felnőttek tudnák-e csinálni, vagy csak gyerekként lehet ilyen szabadon játszani. Ez egy túlnőtt civil szervezet igazából, nem politikai párt igazán. A politikai üzeneteik azok viccek voltak, a valódi tevékenységük, ami pozitív volt, az meg egy ilyen civil ernyőszervezetszerű tevékenység volt, és arra nagyon szükség van. Segítő és felhívó jelleggel akciókat csináltak, ami igen, inkább egy civil tevékenységnek megfelelő, és társadalmi, kommunikációs és segítő funkciót látna el. És valóban jó kérdés, hogyha egy ilyen célt lő be magának az ember, akkor
kell-e párttá fejlődni, bár ugye amiket mondott a Kovács Gergő, abból nekem egy kicsit az is jött le, hogy a politikai párttáválás az nekik kvázi úgymond jól jött abból a szempontból, hogy lett egy pénzforrásuk, ami eltartotta őket. Lehet, hogy nem olyan magas szinten, mert most 300 nettót vett ki belőle, nem tudom, addig, amíg polgármester nem lett, tehát hogy nyilvánvalóan nem lehet ugyanazt rásütni, mint a parlamenti képviselőkre, akik 3 milliós fizetésért vagy még többért ülnek ott az országházban. De akkor is, hogyha ez egy kvázi egy ilyen, mint egy ilyen segély, mint egy munkanélküli segély, olyan szinten kezelték ezt, hogy hát így akkor nem kell dolgoznunk 8-tól 4-ig a gyárban. Tehát, hogy ők igazából azt érzem, hogy ezt úszták meg ezzel, és közben nagyon szép civil dolgokat próbáltak, de talán a legszebb az lett volna, hogyha minden mellett van egy polgári foglalkozásuk, és akkor néha szerveznek egy akciót, egy gyűjtést, azt felelősen költik el. A 20 000 forintos dologgal is elszámolnak, és nem az, hogy hogy szedjek össze mindenről egy számlát, meg olyan emberek jönnek, akkor ezt úgy kell megszervezni, kérem szépen, hogy ez kijöjjön. Hiszen onnantól van egy felelősségem, hogy a költségvetésem tiszta legyen, az állampolgárok pénzét elfogadtam, köszönöm szépen, nem tekinthetek rá úgy, hogy hát ez most egy játékpénz, aztán majd valahogy lebarterozzuk meg, nem tudom. Még akkor sem, hogyha a többiek nagyon sok hűtlenkezelést és korrupciót követtek el, az őket nem jogosít. És pont azért szavaztam én rájuk, mert ugye nem a hűtlenkezelésre, meg a korrupcióra, meg a maffiózóságra akartam szavazni. Csak na most, hogyha bebizonyítják, hogy ők ezt loser módon, de ugyanígy csinálták, az egy nagyon rossz nem rossz indulatból, hanem lustaságból, tohonyaságból. Igen. Valószínűleg... Gyerekek, a drog rossz. Igen, szóval ott valami másfajta probléma, de ott is problémák vannak. Igen. Na, hát én azt gondolom, hogy talán a kutya világot itt bezárhatjuk, és hát szomorú vagyok, de én azt gondolom, hogy az örvendetes lenne, hogyha többen gondolnák azt, hogy esetleg most van az a pillanat, ahol be kellene lépni a politikába, és egyenes gerinccel, őszintességgel, segítő szándékkal, polgári attitűddel, és fel kell duzzasztani azon pártok számát, akikre szavazhatunk a következő választáson, mert bármi jó szándékúnak is tűnik most a Tisza, a jelen út még mindig a kétpártiság. És ezt már múltkor ugye elmondtam, hogy itt gyakorlatilag a torockaiék az számomra egy szükséges rossz, és nem gondolom, hogy valaha is, tehát most lehet, hogy elérnek 8%-ot, vagy nem tudom. Remélhetőleg nem. De valószínűleg meghatározó tényező sose lesznek. Ha lesznek, akkor ugyanúgy fognak járni, mint az SZDSZ, a kisgazdapárt, meg a KDNP. Tehát egyszerűen fel fog szükség lenne egy rendes ellenzékre, mert pillanatilag a Tiszának nincsen ellenzéke. Így. A Fidesz az egy nem funkcionáló párt már, azt láthatóan az összedőlt úgy, ahogy van. Hát nézd, mint szervezet azért csak funkcionál valahogy, aztán, hogy most mennyi haszna van ennek, az egy más. Hát az MSZP, most egy MSZP lett belőle. Hát így van, abban az új Gyurcsány. És szükség lenne pártokra, akikkel lehetne vitatkozni, mert vitából lesznek problémák, még Magyarországon nem is kevés, van is, és nem biztos, hogy mindig a Tisza találja meg a legjobb megoldást arra, ami... Abszolút. Tehát most nekem mondjuk az is már egy kicsit ilyen unszimpatikus volt, hogy a Radnai Márk ezt a Nemzeti Konzultáció Intézményt akarja feléleszteni újra. Még akkor is, hogyha átfogalmazza, meg kicsit más, tehát hogy nem tudom. Persze lehet, hogy ennek lesz majd egy nem nemzeti konzultáció szaga, de erről ugye továbbra is azt gondolom, hogy az intézmény létezik. Eddig is létezett, úgy hívták népszavazás. Tehát ha a másik meg Az egy nehéz kérdés, mert ott annak kötelező jellege van a
kormányra. Tehát a népszavazáson föltesznek egy igen-nem kérdést, ez legyen vagy az A vagy B. Hát bocsánat, ők minket képviselnek, tehát ha mi úgy valamiben döntünk, át vagy B-t, akkor persze, hogy kötelesek megcsinálni. Hát ez egy kibújás, a nemzeti konzultáció is egy kibújás volt. Az egy politikai stratégia volt, az egy adatgyűjtési stratégia. De ez egy nem jó politikai stratégia. Nem, annak, tehát az a Fidesznek egy ilyen nem fegyvere ezzel bíztam volt. meg őket. Az egy fegyvere volt a Fidesznek. Megbízok, vagy egy választott képviselőt. Én most azt tudnám mondani, hogy amiben gondolkodnak, ez gyakorlatilag egy... Hát egy ilyen hangulatelemzés. Vagy de nem erre vagyok kíváncsi. Arra ott van a Medián meg a többi. Nem, a Medián... Bízzák meg a Mediánt, azt csináljon egy felmérést. Medián tud csinálni felmérést, de az sose lesz hivatalos. Itt az hogy legyen egy hivatalos azért kell utána eredménye. Népszavazás. És az lenne az értelme, hogyha legyen egy felmérés, a felmérés alapján felteszik a megfelelő kérdést, amire lesz egy népszavazás. Ez így lenne. De milyen lenne, hogyha újságírók tematizálnák, közvéleménykutatók, KSH adatok, és akkor a kormány eldöntheti, hogy ő felelősen ebből tud egy népszavazást csinálni, vagy nem. De nem előre bemérjük, hogy ebből mennyit nyerészkedhetünk, és utána aztán majd meglátjuk, hanem akkor azt merjük bevállalni. Tehát legyünk felelősek. Legyünk felelősek, nem úgy, mint a Fidesz. Tehát, hogy én azért azt gondolom, hogy ezek ilyen, már megint kezdődik. Tehát nekem ezért ezek ilyen rossz ízű dolgok. Mint ahogy a Vitézi Dávid is rossz ízű. Attól függetlenül, hogy a teljes stratégiát értem, és a politikai megfontolás mögötte, meg a mestertervet, amit felvázoltam, az én kis összeesküvés elméletemet, de nem kellett volna. Hát az annyi helyen összefideszezte magát már. Miért kell még egy nekünk? Még akkor is, hogyha a Magyar Péter is onnan jött. Meg még nagyon sokan onnan jöttek. Tehát... Hát és még jönni is fognak, ahogy látszik. Csak az a kérdés, hogy a Fidesznek melyik részéből, milyen szintén, melyik időszakából, tehát ez egy összetettebb dolog. És ilyen szempontból a Vitézi sem az a ős fideszes, sem az a propagandista fideszes. Tehát ő kellő ponton, mondhatni, evelfővel ki tudott szállni a dologból. Hát ő neki szerintem jó a kommunikációs stratégiája. Hát őszintén beszél direktbe az emberekkel, igen. Hát nem is csak az, hanem szerintem az ő kommunikációs stratégiája, hogy minden problémát egy szak problémává konvertál. Tehát nem tesz bele politikai ízt, hanem lecsupaszítva technokrataként közelít meg minden problémát, és így lehet azt mondani, hogy hát én minden rendszer alatt csak kenyeret sütöttem. Hát jó volt, amikor horogkereszt alakult, de hogy hát én csak kenyeret sütöttem. És akkor ez egy kibúvó. Tehát őt egy ilyen figurának érzem, hogy a technokratizmusa mögé bújva próbál nyerészkedni, meg felmászni. Ami most így úgy tűnik azért sikerült is. Tehát, hogy mégiscsak meghatározó tényező lett. Igen. Hát úgy látszik, ez egy működő út. Mert pont ez a lényeg, hogy ilyen embereket keresnek a pozíciókban. Igen. Egy ilyen megúszós. Abszolút. Hát ez a úgynevezett szakértő. Igen. Látod, a szakértői kormány. Kell az nekünk mind. Jó az. Nincs ez a gond. Szerintem. Szerinted van? Szerintem nincs. Igen, szerintem van. De ebbe a vitában ne térjünk bele. Aki kíváncsi rá, a blog.hu meg Tumblr-ön megtalálja a cikkemet erről, amit véleményt írtam. Úgyhogy kérem, ott olvassa el, és a többieket felszólítom, hogy azonnal csináljanak pártot, színesítsük a palettát. Hát ez a kérdés, hogy milyen pártot lehet most csinálni. Tehát van egy nagyon nagy néppártunk, amelyik nem... Melyikről beszélünk? A Tiszáról. Tehát van egy néppártunk, akik nem köteleződtek el egyik irányba se, tehát nem lehet se bal, se jobb izét. Az is egy megúszós, nem? Tehát az is egy ilyen technokrata döntések csinálta, vagy populista, vagy... szükséges döntés volt ahhoz, hogy minden nagyobb társadalmi tömeget föl mögé Jó, ezt megértem, de azért mégiscsak egy populista megközelítés. Tehát abban nem nyilatkoztak, ami esetleg megosztó lehetett volna. Ez egy bölcs politikai döntés volt a részükről, hogy a Fidesz csapdába nem mentek bele. Tehát a Fidesz az egész ilyen Pride-os dolgot azért csinálta, hogy csapdát állítson a Tiszának, amiben a Tisza nagyon ügyesen nem ment bele, és nem kezdett el ezen apró Persze, tehát az MZP-nek is visszanyalt a NATO-s. Így van. Ezt azért értem. Tehát itt ez egy ilyen politikai tánc volt,
ezek után, hogy most hogyan... Csak ugye így azért mégiscsak egy Kinder Surprise, nem? Hogy akkor kire szavaztunk. Mégis mit gondolunk? Van egy programjuk, amihez emetek tartaniuk kell magukat. Ilyen a Fidesznek nem volt soha. Igen, az egész magyar köztársaságban nem volt. Az elmúlt 30 évben voltak, akik írtak programokat, az LMP is. Hát írtak, de nem tartották be. Hát nem kerültek úgy hatalomra. meg, hogy nem kerültek hatalomra, aztán igen. Könnyű volt nem betartani. Hát úgy nehéz betartani, hogy igen. nem kerülnek hatalomra. Tehát van egy programjuk. Most az a kérdés, hogy milyen politikai üzenetekkel lehetne pártot csinálni a mai Magyarországon. Tehát, hogy a klasszikus értelembe vett rendes baloldali pártnak van-e esélye? Van olyan, aki tényleg a munkásosztály tudná esetleg képviselni? Egyáltalán ez az egész szervezhető-e? Van-e egyáltalán egy munkásosztály? Igen, ez egy jó kérdés, hogy a társadalom most hogyan épül fel, és mik az osztályok, és azok hogyan léteznek, vagy ha léteznek egyáltalán. Mi a baloldal, mi a jobb, mi a vallás szerepe, van-e még szerepe akkora, ami meghatározó? Tehát szerintem egy csomó mindenben egyébként lehet, hogy szóval egy új definíció az szükségszerű a kérdés, lenne. Hogy milyen téren van szükség az embereknek képviseletre, ami pillanatnyilag nincs lefedve. De például egyébként mondok egyet, ami szerintem még most is releváns lehetne, ugye egy gazdapárt típusú megközelítés, aki a magyar állat- és állattenyésztők és növénytermesztők, majdnem kötőjelesen összevontam, de nem. Szóval akik például őket képviselik, az... Szóval egy kis gazdapárt. Egy kis gazdapárt, igen. Azt szerintem ez mindig egy szükségszerű és hasznos dolog lehet akár több is, aki... Tehát azért most nem, szerintem agrár szempontból Magyarország nagyon elvesztette a pozícióját, ha egyáltalán volt, és ez nem egy művi pozíció volt. De abból a szempontból, hogy családi gazdaságok léteznek, abból a szempontból egy képviselet járhatna nekik. Tehát nagyon sokan vannak még a mai napig, és nekik azért mégiscsak vannak érdekeik. Na, itt jönne vissza az, akár hogy például most ez nem tudom, hogy fogalmazzak, de legyen Semjén Zsolti bácsi. A Semjén Zsolti bácsi is ugye egy olyan kaszthoz még nem mondhatjuk tartozik. Ki. Hát én nem mondtam, hogy ez a Zsolti bácsi, az a Zsolti bácsi, csak azt mondtam, hogy Semjén Zsolti bácsi. Nem ő egy bácsi. Jó, oké. Ő egy bácsi, ennyi. Egy bácsikorú férfi ember. Szóval, hogy a vadászat is egy olyan dolog Magyarországon, ugye rengetegen jönnek külföldről például ide, tehát, és ennek vannak erdők, vadgazdaságok. Tehát itt is például, akik hát részben beletartoznak ebbe a gazdákba, de azért mégiscsak ott az egy másik pont. De érdekeik vannak, az erdő, a természetgazdálkodás, az megint csak egy olyan dolog, ami, hát most egy zöld párt? Hát nem feltétlenül zöld párt, mert azért ők nem hiszem, hogy a vadászatban annyira zöld párt, lennének, de... hagyományosan környezetvédelemmel foglalkozik. Így azért mondom, kis hogy gazdapárt, az agrárium. De a környezetvédelmet, tehát hogy amellett, hogy ezt az ökoszisztémát, ezt a flórát, ami Magyarországon van, fenntartani, fejleszteni, ami nem feltétlenül már a gazdapárt, mert nem a termelésről van szó, hanem részben környezetvédelem, de részben a természetileg hozzátartozó erőforrások felhasználása, a vízgazdálkodástól, a vadállatok gazdálkodása, nem tudom. Szóval, hogy ez erdészet, a fakitermelés, tehát hogy ez mindegy ilyenbe beletartozik. A környezetvédő opció is szerintem egy jó megközelítés, hogy mint egy zöld párt. Csak szerintem az én szempontomból ott egy sokkal tisztánlátóbb pozícióra lenne szükség, vagy egy tényekre alapulóra, vagy nem is tudom, vagy mert azt a nagyon vakon megyünk egy irányba, az szerintem nem feltétlenül jó. Én most nyilván nem tudom az igazságot, nem tudom a tényeket, nem olvastam el az összes jelentést, nem is olvashatnám valószínűleg, de ugye ez a spanyol-portugál áramkimaradás. Tehát, hogy ott azért okozója volt ugye ez a zöld megújuló energia, ami hát szerintem szintén ilyen veszélyes fogalom ennek, de hogy mégiscsak ott egy vakság volt az irányban, hogy mi akkor most csak zöldek leszünk, de ez nagyobb problémát okozott, mint hogyha nem.
Szóval, de nem azt mondom, hogy nem értek egyet azzal, hogy valahol károsanyagmentesítenünk kell az energiatermelési folyamatunkat, viszont nem mehetünk teljesen vakon bele ebbe az egészbe, mert lehet, hogy több kárt is okozhatunk, mint amennyi most van, tehát hogy ebbe kell szerintem egy szolidarizáció abba, hogy hogyan vagyunk környezetvédők, hogyan vagyunk zöldek, ilyesmi. Kompromisszumnak hívják. Igen, de hogy valami értelmes megfontolás alapú. Én nem tudom, mi történt Spanyolországban, meg Portugáliában, ez nem vagyok tisztában. Hát az áramkimaradás gyakorlatilag ezek a napenergia termelési miatti túlterhelés okozta. Nem bírták a rendszerek el, aminek nyilván az az oka, hogy a napenergiát ugye nem tudják akkumulátorokba tárolni, de nyilván ez az egész rendszer, ugye a napelem technológia is, ugye már az UV-sugárzás, stb. Gyorsan romlik, cserélni kell x évente, és akkuban kéne tárolni az energiát, mert semmi más nincsen, ami hatékony, és egyébként vagy jóval környezetszennyezőbb, mint az akkutechnológia, de hogy az egész nem biztos, hogy egy vállalható jó megoldás szül, mert az akunak ugye az újrahasznosítása, meg az egésznek a létrehozása az egy rettentő környezetszennyező folyamat, és szintén rettentő energiaigényes is, tehát hogy igazából most mondok egy hülye példát, de lehet, hogy afele kellene menjünk, hogy hogyan élhetünk kevesebb energiából, és most ez nem azt jelenti, hogy egy kisebb iPad, hanem hogy nincs iPad. Hogy ne kelljen állandóan a technológián lógni, csüngeni, ne legyünk folyamatosan energiaéhesek. Hát most a legnagyobb probléma az AI. Tehát hát az förtelmes, így van. Minden nagyon okos akar lenni, mindent akarnak csinálni helyettünk. Igen, szerintem ez is egy és nagy hát, probléma. hogy egy csomó hülyeségre használjuk, tehát baromságokat kérdezünk tőle is, de hatalmas energiába kerül. Amit például ugye senki nem mond el. Tehát azért mondom, hogy egy ilyen józan gondolkodású zöld pártra lenne szükség, akik a környezetvédelmet és az energiagazdálkodást, mint olyan... Na, az anti-AI párt például. Anti-AI párt. Igen, akár. De nem kell szerintem ennyire konkrét. Józan paraszti eszek. Józan, tessék, igen, megvan igen. a nevük is. Humán intelligencia. Ja. Szóval például ilyenek. Hát azt nem mondom, hogy a taxisok alakítsanak pártot, bár sokan vannak még mindig. Anti-AI kisgazdapárt. Anti-AI kisgazdapárt, igen, valami ilyesmi. Szóval alakíts, igen, hát a baloldal a szociális dolgokra szerintem lenne, a szociális érzékenységre lenne szükség, és a szociális intézkedések, de alapvetően ez egy fura dolog, mert azt gondolom, hogy egy modern demokráciának, egy modern országnak, akik az állampolgárokért vannak, és az ő érdekeiket képviselik, annak alapvetően a működése úgymond baloldali, vagyis szociális kell legyen. Tehát, hogy még akkor is, hogyha egy kicsit más az ideológia, működésében az egészségügyi intézmények, a jóléti intézmények, azok mind meg kell legyen, és ha a régi szempontokat nézzük, az már maga baloldali kell legyen, és baloldaliként kell működjön. Tehát nem tudom, hogy egy baloldali pártnak úgymond ebben a szempontból van-e jelentősége. Szerintem soha többé nem lehetne elvenni azt a dolgot, hogy állami egészségügyi intézmények legyenek, és azok korrekt módon kiszolgálják például az embereket. Vagy a munkanélküliséget kezelni, vagy a lakhatást kezelni. Szóval és ezeknek mind működnie kell, anélkül is, hogy lenne egy baloldali párt. Ezek olyan baloldali értékek, amik hál' Istennek beépültek a demokratikus gondolkodásba. De ezek ugye nem voltak mindig nyilvánvalóak, és a kapitalista világrendszer, ami kiteljesedik, az eléggé ellene megy. Tehát az, hogy mindent privatizálni kell, hogy mindenki annyit ér, amennyi van, tehát ezek, meg az, hogy legyen, tehát a magán minden, amit csak lehet, tehát ez ellene van, és ez ellen folyamatosan tenni kell, és ilyen értelemben, ha mondjuk a központi narratíva, mondjuk egy kormánypárt, az nem teszi magáévá ezeket a baloldali értékeket, akkor szükség van ezeknek a képviseletére. De amennyiben
ezeket magáévá teszi, úgy ennél csak még balosabb igényekkel felépő baloldali, mit tudom én, alapjövedelem, meg ilyenekre nekem az gondolok. is elég, ha valaki őrzi ezeket a rendszereket, legalább reflektál rá, Őrzésre nem lehet pártot építeni. Tehát itt arról van szó, hogy van-e valami olyan ideológia, ami a jelenlévő uralkodó ideológiához képest valami jelentős változást ígér. Valami jelentős megoldás, például egy alapjövedelem. Vagy hát de mi? Azért az őrzés is, hát azért azt nem mondanám. Miért? Az őrzés, ez egy intézménynek mondjuk hát de az egy másik ideológiájú párt tönkreteheti az őrzést. Persze, tönkreteheti, de azért az nem egy pártnak a... Nem lehet csak ez a feladata, de igen, azért lehet. Tehát arra nem lehet pártot építeni. Hogy jó, ne csak erre alakítsatok baloldali pártot, hogy őrizzétek az értékeket, hanem kicsit kibővített funkciója is legyen. Értem. De jó, van, azért felsoroltunk 3-4 lehetőséget, ami szerintem már ingyen adjuk az ötletet hozzá. Nyugodtan lehet vele élni. Szerintem ez egy szükséges lenne, hogy ezek kialakuljanak. Hú, nem iszunk lassan egy kávét? Akár be is fejezhetjük, most már egy 1,5 órát felvettünk, szerintem ez így is sok, megvágni mindenképp sok. Most elvittem a témákat, de... Nem baj. De most úgy is mondtad, hogy nem volt annyi időd összeszedni mindent, úgyhogy kicsit jobban ezt irányítottam egy-két. Teljesen jó volt ez így. Ez sok mindent el tudtam mondani én is, amit gondoltam. Akkor köszönjük szépen mindenkinek, meg akinek nem is. Ez van legközelebb.